Szavaztok, szép jó napot! Mindenkit nagyon nagy szeretettel üdvözlünk Szoki konyhájába. Érezzétek jó magatokat, csücs le, forgószék, sámli, napágy, stb. Az a lényeg, hogy egy nagyon jó kis kellemes kikapcsolódást kívánok nektek ezzel a nagyon finom étellel, ami egy rakott zeller lesz, és most ne nyúlkáljatok a kikapcsológomb felé, mert meghallottátok, hogy ez egy rakott zöldséges étel. Nem. Próbáljátok ki, meg fogjátok látni egy bombázó, nagyon-nagyon finom étel, és a rakott zeller úgy fog viselkedni az ételbe, mintha rakott krumplit ennétek. Ez egy kis rakott, hamis rakott krumpli, inkább így tudnám nevezni. Feleségemmel jó 15-20 éve készítjük ezt az ételt, és pontosan azokban az időszakokban, amikor azt mondjuk, hogy hú Zoli, van egy kis anyag, egy kicsit vegyünk vissza, és láthattátok, mostanában elkezdtem egy picit zablisztezni, picit tologatom ide-oda a fehér liszteket. Jó, nem vagyok álszent, az is becsúszik néha, mert azért odarottyantok egy pizzát, meg társait, tehát nem azt mondom, hogy nem, de megpróbálom nagyon sok ételnél kiváltani, és sikerrel, és láthattátok múltkor a répatortát is, a réparetek magyaró, hogy valaki csak hagy gúnyolódjon gyorsan rajtam. Láthattátok, nem répaízű a torta, rengetegen megcsináltátok, visszajeleztetek, Instagramon küldtétek a képeket, tényleg hegyekbe kaptam, nekem ez nagyon jól esik. Na, nem is erre akartam kitérni, tehát ez az étel nem zellerizű, ez a fontos. Hú Zoli, mennyit pofáztál megint. Mondom az alapanyagokat: tojás, zeller, kolbász, sajt, tejföl, piros paprika, fehérbor, só, ennyi kezi csókolom, ennyiből fog összeállni. Roppant mód egyszerű dolgunk van, és tudjátok, mindig mondom, kopaszadeszka, most is kopaszadeszka, de amit ebbe a kis edénybe fogunk kapni, az már nem lesz az. Egy nagyon jó, kiadós, finom illatú, jó ízű ételt rakunk össze, amit nektek is tiszta szívből ajánlok, megyek, nem dumálok, pucolom az ellert, amit egy kicsit elő fogunk főzni, és természetesen azt a jó kis 10 perces tojást is földobom, egy kanál só az edénybe, kezit csókolom, haladhatunk nagyon gyorsan tovább. Jöhet a pucováli, bele is nézzünk, nézzétek meg, nagyon gyorsan, egyszerűen így meg fogom hántani az ellert, és így meg fogom egy picit vágni. Elkezdtem felszeletelni az ellert, és látjátok, ilyen vékonyabb típusra vágom, hiszen célunk, hogy minél hamarabb megpuhuljon, ne legyen túl vastag, de egyébként igény szerint és ízlés szerint tudjátok vágni, tehát ha egy kicsivel nagyobbra, vastagabbra sikerül, nincs benne semmi hiba. Tudjátok, az eller kemény, egyetlen egy mozdulattal elnyomjátok, és ide teszitek a kezeteket, nagyon óvatosan, nem kell sietni, ilyen kis szeleteket fogtok vágni, vagy éppen én vágom, látjátok. Itt a végét, ha kényelmes, el is lehet fordítani, kezit csókolom, föl van vágva az eller, megy bele a só, semmi más, majd a borsót később teszem rá, és lényegében így fogom puhára előfőzni. Úgy, mint a tojás, az eller is fölkerült a tűzhelyre, a tojáshoz már az előbbiekbe hozzáadtam egy kanál sót, és úgy szintén megteszem most az ellerműveknél, 2 evőkanál só, ilyen félpupos, kezit csókolom, nem kell több rá, egy nagyon picit lenyomogatjuk, és fél puhára, tehát nem teljesen puhára meg fogom főzni, majd látni fogjátok, össze és nyomok egyet, és szándékosan nem kell teljesen puhára főzni, inkább egy kicsit maradjon res, de pár perc múlva mutatom, megyek, összevágom addig a kolbászt. Kolbászról egyetlen egy mondat, amiből lehető 2 lesz, látjátok, száraz, nagyon finom kolbászom van, lényegében többfajta típusú kolbásszal, akár lángolt kolbásszal, parasztkolbásszal tudtok dolgozni, mind a 2 nagyon finom, én nem szoktam lehúzni a héját, bőségesen elfér, semmi gond, ez egy fogyasztható bér, tehát nyugodtan meg lehet enni így, ne tovább. Én szárazon fogom ezt a kolbászt lepirítani, úgy, mint láthattátok éppen a csülkös bablevesnél, én úgy hiszem, ott mutattam meg nektek a francia rántást, amikor zsíradék nélkül dolgozunk. Na most itt a kolbásznál is ugyanez a helyzet, ha már zellerrel dolgozom, ha már rakott zellert csinálok, és nem rakott krumplit, ugye itt kiváltottam egy kis diétás vonalat már, hát akkor kerüljön bele úgy a kolbász, hogy plusz zsíradékot ne kelljen hozzáadni, tehát így tökéletesen meg lehet csinálni. Egyszerűen annyit fogok tenni,
kolbászkákat egymásra fordítom, és gyönyörű szépen ilyen közepes karikákra nézzétek meg, tehát nem túlzó, nem vékony, nem vastag, egyszerűen föl fogom vágni, és magát ezen a felületen, a saját felületén, hasán, hátán gyönyörű szépen körbe fogom pirítani, és meglátjátok, pont annyi zsíradék ki fog jönni belőle, amennyi kell, nem teszünk hozzá plusz zsírt. Tojáspucolásról nem szeretnék nagy tájékoztatót itt tartani, tudjátok, 10 perc, egy kanálsó, leöntitek a vizet, jéghideg víz, azt is leöntitek, tudjátok, a tojás héja átadja a meleget, tehát az a jéghideg víz, 1 perc múlva már langyos víz, na mindegy, ezt meg kell tenni 2-3-szor, egyszer megfogjátok, egy nagyon picit meg lehet kocogtatni itt a héját, miután megrepett a héja, én annyit szoktam tenni, hogy itt az edénynek a falán egy nagyon-nagyon picit nézzétek meg, végigörgetem, nem kell brutálnak lenni, és egyszerűen el lehet kezdeni szépen lefejteni a héját. Na most én nagyon jól tudom, valamelyiknek nagyon könnyen jön, volt olyan eset, hogy hát nyilván nekem is nehezebben jön le. Amikor így elkezdtétek, néha a kezemet egy picit belenyomom a hideg vízbe, hogy érje víz hatás a tojás, sokkal-sokkal könnyebben fog lejönni, és nézzétek meg, itt már nagyon-nagyon könnyedén egyszerűen elkezdem lehúzni, és így fogom megtenni az összes tojással. Fél perc készen van, nézzétek meg, csodálatos, sehol nincsen beszakadva, gyönyörű, szép az áru, mosolyog az áru. Egy pillanatra Szilvikét megkérem, és mutatom nektek, nézzétek meg, ide jöttünk a kolbi művekhez, egy 4-es, 5-ös fokozaton, egy serpenyőbe, egy vókba belehelyeztem, és nagyon lassan elkezdem kisütni a zsírját. Mutatjuk a zellet, ennek lényegében már csak egy 6-8 perc van körülbelül hátra, gőzöltetem, olyan, mintha abálnám, 80-90 fokon van, nem is kell az időt nézni, nem is kell foglalkozni, kivesztek a villával egy darabot, amikor már majdnem úgy van, hogy össze tudjátok nyomni, de egy kis visszatartó erő van, akkor kész vagytok, le lehet kapcsolni. Ennek az értékes levét nem szabad kiönteni, hiszen én holnap után zellelkrémleves készítek, ebbe hatalmas, tökéletes, ha úgy gondoljátok, hogy csak egy hét múlva készül egy gulyásleves, egy minestraleves, vagy bármiféle kis, például zellelkrémleves, akkor egyszerűen, és ha van edény kapacitás a mélyhűtőbe, le kell fagyasztani, higgyétek el, ez egy zöldség alaplé, még akkor is zöldség alaplé, ha nem vegyes zöldségből főztem, nagyon fontos, majd megmutatom, tényleg érdemes eltenni. Kap még egy 6-8 percet, ennyi, jövünk vissza, megpucolom a tojást, és haladunk, és nézzétek meg, gyönyörű szépen jön ki a zsíradék, úgyhogy nem tettünk alá plusz zsírt, ez is nagyon fontos, hamarosan itt vagyunk. Menet közben elkezdtem kihalászni az zeller darabokat, és nézzétek meg, nagyon-nagyon szépen egybe maradtak, hangsúlyozván, hogy nem főztem szét, hiszen ez a legfontosabb, majd mindjárt szétnyomok egyet, és meg tudjátok nézni, hogy pontosan milyen a szerkezete, milyen az állaga. Tehát, hogyha ezt szétfőztem volna, nyilvánvaló, ezt ilyen szép állapotban nem is lehetne kiszedni, és nem is javaslom a teljes szétfőzését, hiszen még a sütőbe lesz egy hőkezelés. Mutatom nektek, még tűzforró, de beteszem a két ujjamat, és nézzétek meg, éppen egy nagyobb nyomással már hatást tudok gyakorolni rá, tehát át tudom nyomni az ujjaimmal, de még megvan a feszessége, tehát res, úgy mondhatnám. Egy picit hűlni hagyom, félreteszem, itt van egy szökevény, ezt visszatesszük, félreteszem, hűlni hagyjuk, és lényegében egy 10-12 perc múlva már tudjuk összeállítani az ételt. Nézzétek meg maga az alaplevet, gyönyörű, egy jó 14 karátos aranyszínban, nem 24 karátos, se 18, de el fogom tenni, le fogom fagyasztani. Én annyit szoktam még tenni, hogy látjátok azt a nagyon pici kis üledéket, én át fogom szűrni, és teljesen tiszta lékén kihűtöm, kezit csókolom, egy edény, vagy 2, vagy 3, 4 edény, attól függ, hogy hogy osszátok el, hány ételre terveztek, és egyszerűen be kell tenni a mélyhűtőbe, de hangsúlyozom, mikor teljesen kiül, csak akkor. Mutatom nektek a kolbászműveket, nézzétek meg, ebbe a pillanatban le is zárom, idehozom a kamerához, ennyi zsíradék kijött belőle, tökéletes, azonnal átszűröm, kiválasztom belőle a kolbászt, kinyerem belőle, és a zsírját a megfelelő időpontban használjuk. Hozom a tejfölt, a paprikát, nagyon gyorsan összekeverjük, és mint mondtam, a tojásokat összevágván össze is tudjuk állítani az egész ételt. Tovább is léphetünk, és látjátok, ide készítettem mindent, lassan összerakhatjuk ezt a nagyon finom ételt.
Tejfölt kihoztam a hűtőből, ugye javaslom mindig addig tartsátok hűtőbe az étel készítése folyamán, ameddig el nem kerül a sor, vagy rá nem kerül a sor pontosan, ne álljon a melegbe, nem tesz jót neki tejtermék, tudjátok, nem pofázom sokat. Egy evőkanál, piros paprika, édesnemes piros paprika, körülbelül egy ilyen fél puposat beleteszek a tejfölbe, hoztam a manipulátort, és nagyon óvatosan elkezdem eldolgozni benne, és nyilvánvaló, mint nagyon sok receptnél láthattátok, jó kis zsíros a tejföl, így fogok vele dolgozni, próbáljátok ki, nagyon sokan visszajeleztetek ez ügybe is, aki eddig még nem próbálta a paprikás tejfölt és kipróbálta, tényleg teljesen más ízhatás van, mintha naturba kerülne rá. Én csak javaslom, aki gondolja, próbálja ki. Ez kb. 15-20-25 mozdulattal nézzétek meg. Az a lényeg, hogy teljesen csomómentes legyen, és ugye egy színt kapjatok, hát ez azonnal be is következik. Ennyi volt az egész, nézzétek meg. Bocsánat, nyalunk egyet. Ezzel készen is vagyunk. És mutatom nektek a kinyert zsírt, a kinyert zsíradékot. Egy szosziéba belehelyeztem, és egyszerűen a sütőedénynek az aljába ki fogom önteni. Hoztam magammal kis kenőtollat, szilikonecsetet, és pár mozdulattal egyszerűen ki fogom kenni az alját, és enyhén az oldalát, hiszen oda is fog kerülni zellel. Ennyi az egész, és el is kezdhetjük összerakni, akként, és mindjárt mutatom nektek. Természetesen, aki annyira diétázik, és úgy gondolja, hogy nem, annak ezt nem kell megtennie, sőt, mi több, ezt a zsírt külön is teheti, tehát nem fontos hozzáadni az ételhez, tökéletes. Ezzel a részével is meg vagyunk, és mint látjátok, el is kezdem belehelyezni az zellert, lényegében tetszés szerint, és nagyon fontos, nem fogom sózni az zellert, hiszen a főzőlébe, az előfőzőlébe pont én annyi sót tettem, hogy semmi szükség rá, nagyon-nagyon kellemesen sós maga az ellerünk. Amikor el fogom vágni a tojásnak a belsejének adok egy csipet sót. Elkezdtem a tejfölt fölhordani az első rétegre, lényegében az a fontos, osszátok el, ennél több nem is kell, és gyönyörű szépen így el fogom kenni. Első réteg, jöhet a második réteg, és stb. Tudjátok, mindenhova jusson egy kevés. A felső réteg, tudjátok, az meg reszelt sajt lesz, ebben az esetben tökéletes. Egy nagyon pici kis esztétikai munka. Itt megint csak nem sózok, említettem, csak amikor a tojás rákerül. Tökéletes. Jöhet a tojgli művek. Egyszerűen megfogom, kiválasztunk egyet, áttolom a tojásvágon, és lényegében tetszés és mennyiség szerint el lehet kezdeni rakni. Lényegében minden rétegnél így fogok eljárni. Meg vagyunk az első réteggel, és épp egy nagyon-nagyon kevés sót tettem rá, és tudjátok miért, hiszen jön a kolbi művek, amit ismételten, barátságosan el kell osztani, és enyhén sós a kolbász, tehát ezért nem kell túlságosan megsózni, túlzásba vinni, hiszen akkor tényleg egy kiábrándító étel lenne a végén, akkor nagyon sós, csak innátok rá, tehát nem megfelelő. Lényegében mindenki tudja az első időszakban, és egyébként elmondom, tehát az első időszakban, amikor előfőzitek az ellet, lényegében meg tudjátok határozni, sőt azt is meg tudjátok csinálni, hogy nagyon kevés sóval dolgoztok, és inkább errefele korrigáltok, tehát tényleg maximálisan rátok van bízva. Fehér borssal fogom megszórni, itt ezt a taktust ki lehet hagyni, aki nem szereti, nem szeretné, mi nagyon szeretjük, láttátok, ezt a pár karikát rátöltem, kezit csókolom, és jöhet ismételten egy jóféle kis zeller réteg rá, és lényegében, mint az előbb is mondtam, sorozatába, ameddig el nem fogy a zeller, tejföl, tojás, kolbi, így fogok eljárni. És amikor ebben végeztem, megmutatom, jöhet a sajtréteg. Utolsó lépésként egy nagyon pici borsot törtem még rá, nézzétek meg, össze van állítva az étel, és utolsóként rákerül a csöpnyi reszelt sajt, pontosabban nem csöpnyi, hiszen mi nagyon-nagyon szeretjük, lényegében annyit szoktam általában lereszelni, hogy nagyjából fedje be ezt a kis területet, rá fog olvadni tűzpirosra, majdnem azt mondtam jéghidegre, tűzpirosra meg fog sülni,
és gyönyörű szépen meg fogjuk nektek már mutatni itt a végeredményt. Nincs sok hátra, a sütő elő van melegítve, kezit csókolom. Lényegében ennyi volt ez a jó kis rakott zeller. Itt lehet egy nagyon picit manipulálni rajta, eloszlatni. Nézzétek meg, ennyi. Tolom a sütőbe, és természetesen abba a helyzetbe, amikor kivettem, már mutatom is nektek. Tökéletes. Hadd szóljon. Ebben a pillanatban el is készült ez a jóságos kis rakott zeller. Na de hát, ha kihúzom, olyan, mint egy jófajta rakott burgonya, rakott krumpli, senki nem tudná megállapítani, és mint említettem nektek, majd az ízén is elég nehéz lesz megállapítani. Pontosabban a tömény zelleres íz semmiféleképpen nem érződik. Hát hagyjuk hűlni körülbelül egy olyan jó 15 percet, amikor már ki tudok vágni egy szép kocekot belőle, egy szép kockát. Jövünk, megmutatjuk, tényleg fantasztikus illatok vannak. Én szívből ajánlom ennek az ételnek is az elkészítését. Nagyon-nagyon finom kolbászos illat, tojásos illat, és hangsúlyozom, nem zelleres illat, inkább ilyen enyhén krumplis illat fogad minket. Na, jövünk hamarosan, megmutatjuk, és addig már a jóféle kis alaplevünk is kihűl, és viszem, csomagolom. Elkészültünk a rakott zellerrel, amit nevezhetnék egy nagyon pici kis vicces formájába rakott hamis krumplinak is, és lényegében, amikor meg fogjátok kóstolni, és remélem tiszta szívből, hogy meg fogjátok kóstolni, akkor azt mondjátok, hogy Szoki bácsinak igaza volt. Ennek nincs is zellerize, mert megmutatom nektek ide ebbe a két kis kapszulába, én most belecsempésztem a zelleres ízeket, aromákat, amit majd jóságos levesekhez, majd mondjuk egy jó vadasmártáshoz el fogok használni. Kivágtunk egy szép kockát, mutatjuk a rétegeket, nézzétek meg. Én azt mondom, csodálatos lett. A sütési időre kitérve nagyon gyorsan, 220 fokon dolgoztam, alsó-felső sütési módozatban. Nem kell az időt nézni. Amikor megsült, egyébként 35 perc alatt megsül. Nem kell az időt nézni. Amikor látjátok, hogy gyönyörű szép arany a teteje, aranybarna teteje, zsupsz jöhet ki, tudjátok, ez abban a pillanatban, amikor beteszitek már EFA, a pluszos EFA, hangsúlyozom, emberi fogyasztásra alkalmas, mert van a mínuszos, emberi fogyasztásra alkalmatlan. Tehát ez egy plusz EFA-s étel, már akkor jó, amikor beteszitek, na de nézzétek meg, megsül, vajpú a krémes minden, olyan, amikor megkóstoljátok, majd mint egy rakott krumplit ennétek, kellemesen krémes az egész, és ugye benne van a tojgli, benne van a jóféle kis kolbász, rajta a reszelcsajt, ez így a sütőbe jó átgőzölődik, tehát nuku, nyema, ott az elle illat és íz. Fogadjátok nagyon nagy szeretettel, fogyasszátok el nagyon jó egészséggel. Bocsánat, Szilvike, visszajössz? Szilvikének a süteménye is benn van a sütőben, csak hogy érezzük a törődést, egy alkalommal meg fogom mutatni nektek. Ez egy liszt nélkül készülő túros megyes sütemény. Fantasztikus, egy szóval. Búcsúzom, nagyon örülök, hogy itt voltatok. Hamarosan ismét jövünk egy finomsággal, tiszta szívből ajánlom ennek az ételnek a kipróbálását. Még egy mondat, és tényleg elhaladok. 370 forint volt kilója a zellernek. Nem egy nagy ügy. Vettem 2 kilót, nézzétek meg. Egy-két járulékos anyag, érdemes elkészíteni. Szavaztok, jó egészséget!